Fidesz gyorsulási verseny, ahol jön két kőkemény Honda Civic, a zöld 1.4 turbo. Andreas Sticker, 520 vonerőt, Morgan Wolfgang. Na nézzük, ki lesz a gyorsabb megállítani a Az 1.4 turbo Honda Civic van előnév Andreas Sticker, az igazi lábbüdzsé racer. Nézzük, mennyi a negyed mérföldes ideje. 12.0, 12.0, 2.10-es célnő mellett. Szlávicsek Péter 14.4-et ment.